Kicsit lassabban, anyus, hagyd menjen ez el jól. Ja jó, akkor jó. Akkor kapu után indulhattok is galocsasz. Majd nem baj, ha sétál egy kicsit. Ördög most már aranyos. Csak ugyanúgy terepre, stargépen át haza. Jó van, babucim. Ez a jó, hamikázik. Extra mind a kettő. Tehát ez és Orpheus. Ördög is jön már, galocs, azt okos ő már. Azért zavargattuk itt eleget, míg huncutka volt. Ez milyen szép lett ez a koszi? Ez is szép. Hát ő szép is volt, de az ilyen csúnya medveszőrű volt, azt nézd meg. Igen, ördög sokat szeret. Alakult át, egy kicsit vékonykább volt, most picit nőtt, picit szálkásodott, és most megint kezd éjjel menni, hála Istennek. Eszméletlenül sokat fejlődnek. Igen, aztán mind a gyerekek, ugye van, aki kicsit csúnyább lesz, lóg ez, az, így néz ki, ez megint szélesedik. Hogyne. Várom még Messinát, Hibit és Princit. Képzeld, egy fotó se sikerült, most hívott a Laci. Elromlott a gép, nincs fotó. Kitrop! Trot! Jó, kicsi séta, olyan édesen csinálja a dolgát. Azért mentünk jó tempót, hogy ne gondolkodjon, úgyhogy most, ha ilyen aranyos, akkor jó van, drágám, nehogy úgy érezze, hogy meg van törve. Fordul, drágám! Cosimo is intelligens, mi? Gyere, gyere ide hozzám! Gyere ide, kis babuci, most már megbízunk ő benne. Gyere! Nem ő benne, mert ő aranyos is volt. Nekem kis ördögbe. Jó? Oké. Erre gyertek! Mehettek! Erre! Mehettek! Ha trap, trap, ha kentre, kentre! Amíg lehet, akkor galott. Te a trappa, kanyarik, galó, aztán őket ne zavarjuk meg. Az a lényeg. Tudok mindent, megyek utánatok. Messina, Princi, Hibi, megyek utánatok. Meg ezek kettőt kentézzenek, és terep haza, stargépát. Megyek ki nyári. Aztán jövök vissza, sárga. Drágáim, még ha tudtok, kettő galocsasz, terep haza a stargépát, jó? Elég nekik, mentek bőven. Okos vagy, babuci. Stargépen átmenjetek. Jó. Tízök nyárira. Jó.